Tony Stark. Van egy menő páncélom. Van egy jó csajom. És időnként megmentem a világot. De akkor miért nem tudok aludni? Egy oka volt, hogy engem választottak. Megvédem ezt az országot bármi áron. A mandarint meg kell állítani. Nem tudja, ki vagyok. Nem tudhatja, hol csapok le. Mit akar tenni a támadások ellen? Az egész világ ránk figyel. Az a kérdés, hol van Tony Stark? Most azt kell megvédenem, ami nélkül nem tudok élni. Téged. Mr. Stark. A mai az első nap a hátralévő életéből. Idén nyáron. Hagyom, hogy válasszon. Értelmetlen életet akar élni, vagy értelmes halált halni. Nem vagy férfi. Csak egy hibbant mániákus. Nem félek tőled. Ez nem politika. Csak egy régi módi visszavágó. Vasember 3. Erősítés kell. Az a te asztalod. És itt vannak a fiúk. Hamarosan 3D-ben a mozikban.